ezért hálásak. Ez a magyarázat annak, hogy talán Petőfi Sándor mellett a legtöbb köztéri szoborral Szent István rendelkezik. Szinte nincs olyan település, amelyen ne lenne egy tér, amelyet Szent Istvánról neveztek el, egy emléktábla, egy szobor, egy dombormű, egy intézmény, egy iskola, amely ne utalna rá, amely ne őrizné emlékét, amely ne az ő nevét viselné.